Akkor megy a videó. Na, hellóztok! Szevasztok! Ma nyílt meg a szerverünk, és most szeretnék bemutatni nektek, hogy mik is vannak benne. Először is itt vagyunk a spawnon, itt vannak a tiltott itemek, ezeket majd olvassátok el, nem mindig tőlünk kérdezzétek. Lehetőleg, bár elég nehéz nem észrevenni, amikor itt van előttetek, amikor bele nyomjuk egyszerűen a pofátokba a tiltott itemeket. Aki megkérdezi, azt esküszöm lebannoljuk, mert annyira lóvok nem lehetnek, csak trollok. Jó. Mi ez? Ja, itt vannak, hogy miből mennyi lehet nektek, ezt is olvassátok el, meg hogyha kérdésetek van, akkor ezekre a e-mailekre írhattok. Itt vannak a cuccok, emberek, akik a szerveren a valakik. Valakik. Itt valami infó van leírva. Ja. Per rules-t azt megcsináltad, ugye? Aha. Ja, igen. Ott vannak, beírjátok, hogy per rulás, kiadja a izét, szabályokat, olvassátok el, ne szegjétek meg, mert fejbe rúglak. Na, A szerverről fog Szotyi tutorialokat csinálni, hogy például hogyan kell levédeni meg ilyeneknek, az ilyen kezdőknek. Az ki lesz linkelve az összes. igen. Itt vannak a rangok. Nemes rang, gazdag nemes, VIP nemes, majd kirakom izébe. Ide a YouTube valami alá, hogy melyik mit tud. Ja, és különben, mert nálam a Factorin voltak ezzel gondok. A C-commandos táblára, erre az alsóra kell kattintani. Ne ide a felsőre kattintgassatok. Ide. Oké? És az alsó mutatja ugye, hogy mennyibe kerül. Igen. Az a szerverre, hogyha feljöttök, 50 eurótok van, ugye euró a változatosság kedvéért, mert Európában vagyunk, úgyhogy... Itt ugye az 50 eurót kaptok, ezzel nem tudtok túl sok mindent kezdeni, mert a boltban is minden eléggé drága, tehát először csináljatok valamit, csináljatok boltot, csináljatok benzint, meg ezeket, mert ugye ezt lehet eladni, de azért nem dumálom egész végig, mert Szotynak a videója, úgyhogy átadom a szót. Jó, akkor most megmutatom a warpokat, egy csomó warp van. Először is menjünk a boltba, bár nem kell oda warpolni, mert itt van előttem. Boltot azt befejezted már? Mert amikor ott, ja, befejeztem. ott jártam legutóbb, akkor a legfelső emeleten hiányzott pár dolog. Na, itt vagyunk a boltba. Hát úgy viszonylag olcsó, ha nem, akkor dolgozz meg érte. Aztán, hogyha majd valami hiányzik a boltból, szóljatok, aztán bővítem, mert még azt hiszem emeleten van hely. De különben a szerver az nem fog laggolni, maximum ha lag lesz, akkor az nem azért lesz, mert szar a szervergép. Mivel hogy a szervergépben 8 magos Intel Core i7 proci van és 32 GB RAM, tehát így panaszkodjatok a szervergépre. Igen. Jó van, bolt megvolt. Eladás. Haza se warpolok, mert itt is van. Itt el lehet adni háromféle dolgot. El lehet adni Advanced Alloyt. Ezt. El lehet adni Tényleg ne benzint. felejtsük majd el bemutatni a CTF-et. Igen, azt majd megmutatjuk. Akkor ezt el lehet adni, benzint el lehet adni, ezt gondolom tudjátok mi az. Azt de belaggoltam. Mi ez a sok advanced alloy itt a földön? Azt kidobáltam. Ja? Ezt is el lehet adni. De gondolom ezeket úgyse fogjátok. Bárki tudja. Általában szerintem mindenki benzint fog csinálni. Ja, amúgy a refinerik számát, mivel nálam ebből Factorin voltak bajok, a refinerik által okozta lagból, meg az óriási benzingyárakból, úgyhogy 3 refinerit tudtok maximum csinálni. Minden player 3 refinerit tud. Akkor most elmenjünk a Warp élelmiszerbolt, hát itt mondanom se kell, hogy mit tudtok csinálni. Kaját venni. Amit találtam itt, azt mind beleraktam a kaját. Szóval nem lesz hiány. Viszonylag olcsó, sőt nagyon olcsó. Ja, és van egy tudsz benne, hogyha idejöttök ehhez, shiftet nyomtok és jobb klik, akkor beül a székre. Tényleg? Ja, ez csak ilyen design. Ó. És hogyha ki akartok jönni, akkor megint megnyomjátok a jobb klikket és szevasz. És van Warp szerszámfegyverbolt, ide bejöttök, itt már elolvassátok, hogy mi mennyibe kerül, bla bla bla. Van ingyen töltés,
bejöttök, ráléptek erre a nyomólapra, Azt a kurva rambaszást kaptam. becsukódik az ajtó, és be tudjátok tenni nyugodt szívvel a dolgaitokat, amiket fel akartok tölteni, anélkül, hogy ellopnák. Írjunk itt a szavas. Van ruhabolt, mindenféle ruhát lehet venni. Bőr, arany, gyémánt, vas, quantum suite, az a nano suite, mindent. Jó. Itt van egy templom. Ez csak egy design. Nagyon jó. Van 3 darab hotel, amit úgy tudtok megvenni. Ide jöttök a táblához. Búj region. Jó, és most rákattintotok a táblára, és akkor tietek lesz $1000 30 napra. És majd ide tegyetek ajtót, és védjétek le a C private parancsot. Amúgy én a videóban mennyire fogok zúgni? Hát zúgsz, de ki nem szar vele. Á, amúgy sajnálom, de hát ez van most, mióta megvan ez az új alaplap ilyen. Ja, amúgy meg ide van írva táblára, hogy mit csináljál. Szóval nem fogjátok elfelejteni. Jó, mi van még? Nekem csak lag. Ott egy kis liget. Aha, van a kocsma is. Menjünk a kocsmába. Oda nem is tettem még warpot. Úgy laggolok, mintha én videóznék, hallod. Itt a kocsma. Majd tennem kell bele sörvásárlást. Sör, tényleg. Nincs is sör. Akkor valami mást. Rum van. Jó? Akkor Tényleg, kocsma, kihagytad a nem rumot a kocsmából? Ja, Aha. itt van a bowling. Na, itt van bowling pálya. Itt tudtok venni Ja, itt ezt majd meg kéne javítanod, mert itt az egyiket, ezt véletlenül elcsesztem. finom. Tudtok venni 4 dolcsiért hógolyót. Fogjátok. És oda dobjátok a lyukba a labdát. És hogyha faszán beletaláltok, akkor villognia kéne, de ez a farok nem villog. Most már igen. És hogyha nehezítést akartok, akkor behúzzátok ezt a kart, és így dobálhatjátok. Aztán hajrá. Ja, és hogyha akartok valami zenét alá, akkor itt vesztek egyet, beleteszitek. És felnyomom a hangot. Menjél. Ez az, micsoda zene. Az. Lehet partizni. És majd itt megcsinálom, itt van a kocsma rész, itt majd halálra ihatjátok magatokat, itt majd lehet venni rumot, azt hiszem. Ja. És ide is leülhettek gengelni. Ott egy creeper. És micsoda muzsika szól itt a háttérben. Ugye? Na, akkor warp. Eventek. Warp eventek. Ez az event. Akkor van gáz, hogyha valaki mondjuk kilopja a lemez lejátszóból a lemezeteket. Jó. Ide följöttök. Itt van 2 darab event. Egyik a nagy aréna, az 4 személyes, 4 csapatos. Ez tulajdonképpen egy eventhez tartozik, ugyanaz a plugin, csak 2 különböző módon. Igen. Viszont ilyen egy is- dolgot itt el kell, hogy mondjunk, aki itt force field hackkel, fly hackkel, vagy bármi ilyesmit csinál, mert ez ugye PvP-s event, nem feltétlenül PvP-s, hát Capture the Flag, aki nem ismeri, nézzen utána. Tehát az azonnali bant kap, az nem válogatunk, ott fogunk nézni, hogyha meglátunk valakit, hogy az ott hackkel, akkor ban. Igen. Gondolom, hogy ezzel te is egyetértesz. Persze. Na akkor menjünk be ebbe a Skyward-ba. Ez 2 csapatos, összesen 20 player, azaz 10-10 player lehet benne. Lehetsz piros, lehetsz kék, tökre mindegy. Oda mész, ahol akarsz. De menjél kékbe, megyek pirosba. Ja, tényleg a sapkát még mindig nem vettük ki. Majd kivesszük. És akkor itt az a lényeg, hogy el kell ugrálni a zászlókig, ott van a 2 zászló. Pont ugrás előtt belaggoltam. Oda mész, oh yeah, leestem. Ezzel különben nagyon jól el lehet szórakozni. Ja, mikor megépíted. De majd különben én kiírom oda a táblákra a lényeget, úgyhogy... Nem olyan nehéz amúgy. A fölfele út az már nehéz.
ide, onnan azt a zászlót ide át kell hozni. Az a lényeg. Szóval, ha én most ellopnám a piros zászlót, akkor Nem teszed? át kell vinnem a kék zászlóhoz. És ilyenkor kiveszi a fegyvereidet, meg mindent, és csak a zászlót viheted. És ide behozod, és jó, van egy pont. Ilyenkor jó, hogyha egy csapattársad mondjuk ott fedez téged, mert különben kinyírnak, akkor a csapatod veszít egy pontot. Viszont ha a csapat tagjai közül valaki meghal 10-szer, vagy a csapatban meghalnak 10-szer, akkor a másik csapat kap egy pontot. Azaz. Akkor azt hiszem ezzel megvagyunk, nem? Ja, és még annyi, hogy oda el tudsz jutni gyémánt kardért. De És megszereztem az zászlótokat. ez randomba dobálja dolgokat. Vagy földet kapsz, vagy gyémánt kardot. És A ez nagy arénán is van egy ilyen rejtett diamond kardadagoló, az adhat vaskardot is, de abban mérgek is vannak, tehát azok megölhetnek téged. Igen, és alapból ezeket a dolgokat kapod, ha ide bejössz játszani. Ezeket fölveszed magadra, bár sokat nem érsz szerintem, de azért dizájn. Jó van, hogyha ki akartok lépni, akkor leal be. Meglőttelek. Jó, menjünk a következőhöz. Ezt is beírhatjátok, nem kell warp event. Ja, és amikor ugye kiléptek, visszakapjatok mindent, ami az inventoritokban volt. Igen, akkor menjünk a nagy arénába. To the Warhub, to the Warhub. Itt ugye 4 csapat van, 4-féle színbe mentek, amelyikbe akartok, én megyek ebbe, zöldbe. Akkor megyek a kékbe. Itt Itt a zászlók középen egy házban vannak. Ott vannak a zászlók. De hát ez egy hülyeség, nem? Nem. Zászlóhoz kell vinni. Nem, mert nem a zászlóhoz kell bevinned, hanem a spawnodra. Ja. És már bármelyik ellenfélnek a csapat zászlaját a te csapatod spawnjához kell bevinni. De viszont ha az ellenfél csapatjában elviszed a zászló, enyém a zászló, enyém a zászló. Ja, és a nyeremény az azt hiszem 10 vagy 25 vödör benzin. Na mindegy. 15, azt hiszem 15 vödör Igen, a benzin. lényeg, hogy azt eladod, $1000 kapsz. Annyi benzin kapsz. Jó van. Aha, egy pont. Szóval vigyázzatok, mert itt mobok is vannak. Nehezítik a dolgotokat. Aha. De csak este. Ja. Na elmész innen, megölt a büdös döge. Kis játék. Nem eszünk. Jó van, le van. Áj, pedig majdnem eltaláltam. Akkor még mi van? Var. Eladás, eventek. Hotelt elmondta. Ja, X Arena. Azt szerintem át kéne írni valami mob arénára, vagy valamire, mert vagy mindegy, ahogy érzed. Így jó, itt vannak mobok, amiket ölhettek, szerezhettek XP-t. Mindenféle mob spamnol itt, és a lényeg, hogy itt még PvP is van, szóval egymást is ölhetitek. Amúgy itt működik is a PvP, ezt letesztelted? Persze. Hát Ja, jó. betettem. Ja, és aki itt forcefieldezik, az se örülhet majd magának. De mondjuk ezt úgyse fogjuk mindig nézni, mert hát ez mob. De Az persze, igaz. hogyha itt panaszkodnak, hogy force field hack van, akkor... annak Akkor bizony- azt a player 2 szemmel tartjuk. Ja. Még akkor is, ha nem vagyunk fenn. Ilyen. Nézzük következő barkot. Ingyen töltés volt, ruhaból, gold, szabad. Volt ingyen töltés. Szabad. Aha, itt van a szabad. Ugye a városból jössz ki, egy alagút. Hát itt fölöttünk egy marha nagy hegy van. Itt az a híres neves Wildwoodos hegyen. Igen, hegyen keresztül jössz át. Micsoda design. Ja, és így jöttök. Van szabad, megérkeztek, és parancsok itt vannak, hogy esőt kiállíthatjátok $10, hogy ne tőlünk kelljen mindig kérnetek, és nappalt is ti csinálhattok. De eleve, hogyha mondjuk tőlünk kéritek, akkor csak annyit fogunk mondani, hogy per warp szabad csinálj magadnak nappal. Igen, és ez nem azért van, mert utálunk titeket, hanem mert nekünk erre nincs mindig időnk. Bár igaz, hogy csak Meg eleve, hogyha már ez nem miattunk van, hanem a saját javatok, tehát hogyha ti nappalt akartok, akkor legalább ennyit azért fizessetek érte. Ja. A mai világban már semmi nincs ingyen. Var.
Ruhabolt, szabad, szerszám, X Arena, blabla, Warp, mi az? Állomás. Jó van. Itt van az állomás. Ja, bekapcsolom a reaktort, meg kezd lemerülni. Itt ide jöttök, megnyomjátok ezt a gombot. Beszálltok. Itt van induláshoz nyom meg. Megnyomta, köszi. Szívesen. Ja, és a clear lagot előtte várjátok meg, mert lehet, hogy menet közben kitörli magatok alól ezt a cuccot. Mondjuk azt, ja nem, semmit, nem szóltam semmit. Ja. És hogyha itt véletlenül neki mentek egy állatnak, akkor úgy felrobbantok, mint a húzat, és meghaltok. A mobok itt ugye nem teremnek, mert azt kiállítottam. Konkrétan most jutott eszembe egy apró probléma, az, hogy amire nem figyeltünk és ki kéne javítani. Mi? Az, hogy ezeket állandóan beaddolgatják maguknak a playerek, abból egy igen kemény IMC farmot hoznak létre, hogyha csak így nyomkodják a gombot. Mert a Minecartnak van IMC-je. Nem érdekel. Jó ez így. Nem, majd megoldom, nem baj. Mondjuk teszem, azt megoldom, hogy csak 10 másodpercenként lehessen egyet kérni. Vagy 10, mondjuk 1 percenként lehessen egyet kérni. Azt akkor nem éri meg neki, mert lusta lesz, mint a dög. Ja. És ennek az a lényege, hogy ez elvisz egy kertváros félébe, amit úgy hívok, hogy kertváros, persze nem az. Csak ilyen marha sok telek van rajta, amit majd vehettek. És marha drágán. Igen. Mert ide nem akárkik költözhetnek. És itt megérkeztetek, szavasz, kiszálltok. Itt vannak a telkek. Jó sok van, nézzetek meg a térképet, rohadt sok van. Marha sok van. Ide jöttök. Itt lehet venni, akkor itt is ugyanúgy per buy region, és akkor... Ja, meg amúgy csak így hozzátesszük, hogyha sok lesz az X-ray-es, be kell raknunk egy anti-X-ray plugint, amivel igen sokat szenvedtünk, és annak meg lesz az az esélye, hogy le fog titeket dobálni, vagy mondjuk ha Dark per Red Matter eszközökkel bányáztok, akkor bugolós ércek lesznek. Ezért lehetőleg ne X-ray-ezzetek, mert azzal még rosszabbat tesztek magatoknak, mint hogyha X-ray-eznétek. Ja. Na szóval, buy region, és akkor rákottinszat a táblára, és 30 000 a tiéd a telek. Ez nem tudom mekkora, de hát most viszonylag nagy. Itt elügyködhetsz. És úgy, ja, és még spam. Ugye kezdő vagy, nincs pénzed, csak $50. Fogod magad. Euró. Igen. Ide átjössz szépen, tölts már be, köszi. Itt a házam, és itt vehetsz $1 magadnak ilyen kis telket. Vagy kimész a szabadba, és Izonnal levédsz egy telket. 50x50-eset lehet Igen. levédeni. Bár azt hogy most akartam mondani. Ja. Ja. Ide bejössz és megveszed. Ugyanúgy, ahogy kell. És kb. Ennyi volt. Vagy van, amit kifelejtettem? Ja, ezt a földblokkot itt majd, ezt a nagy földrészt, ahol itt ez a jég van, ezt le kéne majd védened, mert Azt itt már lehet levédtem. griffelni. Ja, jó. És itt vannak a gyárak, hogyha kemény vagy, és nem akarsz gyárat építeni, akkor csak megveszed ezt a telket. Azt hiszem ott a tábla. Ez is buy region, 20 000 mert ugye már ezen van egy ház, bár ez olcsóbb, mint a nagy telek, az is. De ez limitált, úgyhogy ebből Ja. kevés van. Én nekem nem tudom, de ezt tetszik a legjobban. Egyet majd veszek magamnak. Ja. Survivor-ös korimmal. 4 darab van, mert hát lusta voltam. Ezeket megvehetitek. Amúgy majd nézhetitek a szerveren, milyen fantáziadús utcanevek vannak. Igen, minden utcának van neve. Telek Sugárút, Happy út. Névtelen út. Van olyan Felis út, Disznóút, Jégút, van itt minden. Szóval, ja. Liget Sugárút, Zombi út. Hol a Disznóút? Disznóút, itt van. Jó. Hát kb. Ennyi volt, nem? Cowboy sugárút, ja. Ennyi volt. Ja, és akkor itt van egy liget, itt nyomathatjátok. Itt szívhattok friss levegőt. Ja, még azt így hozzátenném, hogyha esetleg valami hibát felfedeznétek a szerveren, akkor szóljatok nekünk, és cserébe kaptok azért valamennyi kis pénzt érte.
nem feltétlenül kis, hogyha kisebb hibát jelentetek be, kisebbet, ha nagyobb hibát, akkor nagyon puszilgatunk titeket, és sok manit kaptok érte. Igen, szóval akkor búcsúzzunk, Szotty 004 és Lion Blade 2. sziasztok! Szevasztok!